Üdvözlöm a nézőket, következzen pár film, amit nem érdemes kihagyni. Újabb, több szempontból is Erdélynek mondható alkotás került a környékbeli mozikba. Avagy végre mától nézhető a Valan, az Angyalok Völgye című izgalmas bűnügyi film, amelyről már rengeteget hallottunk, hiszen nagy szenzációnak számított az, hogy szinte a teljes filmet Balánbányán forgatták, amelyet ugye Valannak kereszteltek át. A bezárt bánya következtében elszegényedő és elnéptelenedő település a romániai posztkommunista provincializmus emblematikus terepe lesz, annak mindenféle ismert jellemzőjével, a felbomló közösséggel, a jövőkép nélküli fiatalokkal, az inkompetens autoritással, a múltban ragadtsággal. Ebbe a közegbe kényszerül haza Péter, a nagyvárosi nyomozó, akinek húga a rendszerváltás zavarában nyomtalanul eltűnt, viszont 3 évtized után előkerül holtteste. Péter rájön, hogy testvérének halála összefügg tucatnyi másik eltűnt fiatal lány ügyével. Az új évezredben igazán népszerű skandináv krimi thrillereket juttatja eszünkbe a Valan. Az északiak jellegzetes műfajához tartozó alkotások attól igazán erősek, hogy egyszerre szolgáltatnak izgalmas, fordulatos és meglepő sztorit, illetve velős társadalmi kommentárt. Ilyen a Valan is, amely számos erdélyi színészt vonultat fel főbb mellékszerepekben. Kezdve a számos nagyjátékfilmben már feltűnt Hadházi Andrástól és Mátrai Lászlótól, egészen a Marosvásári Nemzeti Színház Magyar Társulatának két nagyjátékfilmben eddig nem látott színészéig, ők név szerint Tollas Gábor és Meszesi Oszkár. És ott vannak további veteránok és fiatalok egyaránt, Széles Ferenc, Pál Emőke, Rácz Endre, és sorolhatnánk. Tele vagy haraggal, fiam. De a harag elvakít. Ha már szóba kerültek a skandináv krimik, de még nem látunk egyet sem, akkor jó kaputrók lehet a zsánerhez a Q-ügyosztály sorozat, amely 4 nagyjátékfilmet számlál. 2013-ban került a mozikba a Nyomtalanul, majd 2014-ben a Fácán gyilkosok, 2016-ban a Palackposta, és végezetül tavaly a 64-es betegnapló. Az első történetben, a Nyomtalanul címűben megismerjük Carl Mork nyomozót, akit felettesei parkolópályára állítanak, és megbízzák, hogy egy alaksori irodában irányítsa a Q ügyosztály munkáját. Társa Assad segítségével megoldatlanul lezárt ügyeket vesznek újra elő, hogy szelektálják és átolvassák a régi aktákat. Kezükbe kerül egy öngyilkossági ügy, és a páros váratlanul olyan részletekre bukkan, amely új megvilágításba helyezi az esetet. Minél tovább nyomoznak, annál nyilvánvalóbbá válik, hogy az öngyilkosságként lezárt ügy valójában bűncselekmény volt. Az egyetlen szemtanú azonban egy beszédképtelen rokon. Ráadásul a nyomozók főnöke is egyre gyanakvóbban figyeli a furcsa nyomozó duót. Van egy kevésbé ismert, de nagyon parádés norvég miniszéria, amit érdemes megnézni. Ez nem más, mint a Hellfjord. A történet főszereplője Salamander, aki Oszlóban teljesít rendőri szolgálatot. Miután lelövi szolgálati lovát a nyílt utcán gyerekek szeme láttára, egy messzi, apró településre helyezik ki, ahol furcsábbnál furcsább figurák éldegélnek, akik furcsábbnál furcsább ügyekbe keverednek. Salamander pedig akarva akaratlanul is részese lesz az eseményeknek. Att den nya landsmannen vår ska ha det bra här i Hellfjord. Köszönöm szépen a figyelmet, ez volt erre a hétre a Mozizom, találkozunk jövő héten is.